Hát, ja. Kiesett valami. Fogvéd. Gyerek fogvédő. Ja, Marcinak meg ajszé. Szerintem kiszedte a lábával a fogvédőjét. Kiakasztotta. Gyere, gyere, Marci! Lett volna. Várjál, Marci! Jó! Azért nem a háta volt, ne foglossa. Nem gerinc volt. Na. Gorda volt. Legjobb volt. Kicsit belenged. Csattant, ez biztos. Meg egy kis káromkázott. Igen. Gyerünk, Barbie! Cuba, musisz iść i na lalu, pewną nogą. Wyciągnij łorę. Jeszcze. Ebből kellett volna egy kontrát. Nagyon elvesztett az egyensúlyát. Nem jó helyre törni. Fehér Prvi musisz, prvi! Rajano! Megint. Prvi musi biti dolu. Tak! To je ono. Ještě dva. Musiš ti brati ovo zera. Tak. Andulio, tada. Dobro. Hoď. Most itt vagy ott van még. To je. Itt. Tu Andulio, tada. Ja, már vége is. Na. Jó. Igen. Vagy venni 4 darabban. Ring číslo 2. Další zápas na připraví